Sziasztok, Szabó Vida Zsófi vagyok, a Herbalting Natur kozmetikumok alkotója. Nem tudom, hogy láttad-e már, de most hétvégén vasárnap éjfélig 5-10-15% kedvezménnyel tudsz vásárolni bármilyen terméket a webshopomban. Ha 5000 forint fölött vásárolsz, akkor 5% kedvezményt kapsz, 10.000 forint felett 10% kedvezményt, 15.000 forint felett pedig 15% kedvezményt kapsz. Minden termékre már áraira dolog a kedvezmény, és a kódokat megtalálod a webshopomban, a herbalting.hu-n, és amiket így jó szívvel ajánlanék neked tavaszra, hogy próbálj ki. Van például egy ilyenem, hogy vitalizáló krémpakolás, ez egy hihetetlenül jó, vöröshagyagos, de nagyon lágy, nem maró hatású, nem terhelő hatású krémpakolás, így néz ki. Nagyon-nagyon jól föl fogja frissíteni a bőrödet, én ilyen kis esemény előtti krémpakolásnak szoktam ezt nevezni egyébként, mert hogyha szeretnél egy kis bőrfrissítést, és egy látványos eredményt valamilyen alkalomra, akkor ez egy remek választás. Amit még ajánlanék, van ez a kis kényeztető, barackos pihepuha hajbalzsamom, hihetetlenül nyári, nagyon-nagyon jó kis illata van, mert barackporral színeztem és illatosítottam, úgyhogy érdemes kipróbálni és vásárolni most az akcióban.